Téli reggel volt, és az árvaház kopott ablakaihoz csapott a szúrós szél, amitől az üvegek úgy remegtek, mintha attól félnének, hogy bármelyik pillanatban betörhetnek. A szürke felhőkkel terhelt égbolt mintha a földre ereszkedett volna, nehézzé téve a levegőt, mintha közelgő vihárt hirdetne. Az épület, amelyben Mark egész életében lakott, öreg volt, kőfalait moha borította, repedésekkel, amelyek úgy néztek ki, mintha elfeledett csaták hegei lennének. A hideg behatolt a rosszul záródó ablakokon, és a sivárság érzését hozta magával. Az árvaház belsejében csend uralkodott. A folyosókon, amelyeket egykor nevetés és sietős léptek töltöttek meg, most csak a csöpögések távoli hangjai visszhangoztak, amelyek ragaszkodtak ahhoz, hogy jelezzék az idő ritmusát. Mark egyedül ült kis szobája padlóján, és az előtte lévő nyitott bőröndöt nézte. Nem volt benne sok minden, csak néhány kopott ruhadarab és a nyaklánc, ami mindig is vele volt. Szorosan tartotta, mintha az a fémdarab valahogy elhozhatná neki a válaszokat, amiket soha nem kapott. Ennek a napnak felszabadítónak kellett volna lennie. Arra készült, hogy elmegy, hogy maga mögött hagyja az árvaházat, amely annyira megfojtotta, hogy új életet kezdjen, de semmit sem érzett ebből. Ellenkezőleg, a benne lévő üresség mintha csak tágult volna. Mi várt rá odakint? Ki lenne ő azok nélkül, a falak nélkül, amelyek oly sokáig védték és bebörtönözték? A bizonytalanság megbénította. Nem tudta, honnan jött, nem ismerte a múltját, és a jövő sűrű ködnek tűnt előtte. Ahogy harmadszorra hajtogatott egy inget, anélkül, hogy igazán odafigyelt volna, valami váratlan dolog történt. Fémes hang visszhangzott a szobában. Nem a szél volt az. Mark elkomorult, és körülnézett. A hang mintha a fal belsejéből jött volna, halk recsegés, mintha valami mozogna az öreg beton belsejében. Lassan felállt, és érezte, hogy végigfut a hátán a hideg, de nem a félelemtől, hanem a kíváncsiságtól. A szoba sarkához sétált, ahol a hang a legerősebbnek tűnt. Ahogy megérintette a falat, Mark valami furcsa dologra döbbent rá. Az egyik laza kő másnak tűnt, mintha nemrég mozdították volna el. Ujjai végig simítottak a szélein, és kis erőfeszítéssel kihúzta. A kő mögött egy kis üreg rejtett valamit. Egy doboz, régi és poros, alig látható a sötétben. Mark szíve megdobbant. Mi lehet az? Sürgető érzés kerítette hatalmába, mintha ez a felfedezés valami sokkal nagyobb dolog előszele lenne. Óvatosan kivette a dobozt a lyukból, keze enyhén remegett. Könnyű volt, kopott fából készült, és amikor kinyitotta, attól, amit benne látott, meghűlt a vére. Egy másik nyaklánc, ugyanolyan, mint amit mindig is viselt. Ugyanaz a csillag, ugyanaz a rozsdás csillogás. Egy pillanatig mozdulatlanul állt, a levegő megrekedt a tüdejében, és azt a darabot bámulta. Miért volt még egy ugyanilyen nyaklánc? És miért volt elrejtve ott, a fal mögött? Az árvaház, a szél odakint, a bizonytalan jövő. Minden háttérbe szorult. Most már csak az számított, hogy megértse, mit jelent ez a felfedezés. Ez nem egy egyszerű tárgy volt. Ez egy nyom volt. Az élete kirakós játékának egy darabja, amely hirtelen kezdett kibontakozni a szeme előtt. A hideg reggel frissessége Mark arcát csípte, amikor kilépett a hatalmas kovácsolt vas kapun, amely elválasztotta az árvaház világát a kinti, ismeretlen valóságtól. Mark most először lépett be István Kovács grandiózus birtokára, ahol új munkája várt rá medencetisztítóként. A kert hatalmas volt, a fák lombjai fölé magasodtak, mint őrködő alakok, amelyek évszázadok óta figyelték a birtok mindennapjait. Az épület maga egy régi, elegáns kastély, melynek minden sarka a gazdagságot és a hatalmat sugározta, megbabonázta Markot, de ugyanakkor valami nyomasztó érzést is keltett benne. A levegő nehéz volt, mintha a közelgő eső ígérete feszítette volna meg a tájat. A pázsit frissen volt nyírva, a virágok katonás rendben sorakoztak a kertben,
de a táj rendezettsége ellenére valami furcsa, nyugtalanító érzés lappangott a levegőben. Mark elmélyült a munkában, próbálta figyelmen kívül hagyni az idegenség érzését, ami szorította a mellkasát. Amint a medence szélén állt, szorgosan tisztítva a vizet, hirtelen lépteket hallott a háta mögül. Béla nagy, a birtok komor és szigorú inasa közeledett. A férfi magas volt, szikár alakja és szúrós tekintete mindig mintha elítélően mérte volna fel az embereket. Milyen rendetlenség van itt? Mordult rá Béla, miközben közelebb lépett. Mark ösztönösen behúzta a nyakát, és jobban nekilátott a munkának. Az inas egy pillanatig némán állt, mintha csak élvezné, hogy Mark feszült. Aztán tovább szitta. Ezt a medencét tisztán kell tartani, nem csak alibiből dolgozni. Nem sokáig maradsz itt, ha ilyen tempóban folytatod. Mark, bár már megszokta a nehézségeket, érezte, hogy ez a hely más lesz. A múlt bizonytalansága után úgy tűnt, hogy az élet itt sem lesz egyszerű. Béla jelenléte folyamatos nyomást gyakorolt rá, mintha minden mozdulatát figyelte volna, várva, hogy hibát kövessen el. Az inas eltűnése után Mark megállt egy pillanatra, mélyet lélegzett, és igyekezett összeszedni magát. Ahogy a medence tisztítását folytatta, eszébe jutott a furcsa felfedezés a régi árvaház falában talált második csillag alakú nyakláncról. Most, ebben a pillanatban, miközben a munkára összpontosított, ismét előjöttek azok a kérdések, amiket a nyaklánc felvetett. Miért volt ott? Kié volt? És miért volt annyira hasonló ahhoz, amit egész életében viselt? Mégis, minden bizonytalanság és kérdés ellenére, Mark érezte, hogy valami különleges vár rá ezen a birtokon. A sors talán nem véletlenül hozta őt ide. Ahogy felnézett a kastély ablakaira, mintha egy árnyat látott volna megmozdulni a távolban. Lehetett ez egy személy, vagy csak a képzelete játszott vele? Bármi is volt, Mark érezte, hogy ez a hely több titkot rejteget, mint amit elsőre látni enged. A nap már kezdett lenyugodni, amikor Mark a medence melletti munkát befejezte. A narancssárgás fények megnyúlt árnyékokat vetettek a kertben, és a levegő hűvösebbé vált, ahogy a napfénye lassan elhalványult. Mark már a szerszámait pakolta össze, amikor egy autó motorjának mély, halk duruzsolása törte meg a csendet. Egy fekete luxusautó lassan gördült be a hosszú kocsifelhajtóra, és megállt a hatalmas, elegáns kastély bejárata előtt. Mark fél szemmel figyelte, ahogy az autóból egy magas, határozott lépésű férfi száll ki. A férfi arcát komor kifejezés ülte meg, szemei pedig egyfajta fáradt bölcsességről árulkodtak. Mark rögtön felismerte. István Kovács, a birtok ura, akiről sokat hallott, de eddig sosem találkozott vele személyesen. István híres volt nem csak hatalmas vagyonáról, hanem a távolságtartó, szigorú természetéről is. Mark tudta, hogy a férfi sokat utazik, és ritkán van otthon, így az, hogy most visszatért, valami különlegeset jelenthetett. István lassan felnézett, és észrevette Markot, aki éppen a kerti szerszámokat helyezte vissza a tárolóba. A pillantása egy pillanatra megállt rajta, mintha valami érdekeset látott volna. Mark érezte a férfi tekintetét, de próbálta nem felhívni magára a figyelmet. Csak egy egyszerű munkás volt itt, a legkevésbé akarta, hogy bármi miatt is megszólítsák. Azonban István nem mozdult. A tekintete egyre inkább Mark felé irányult, és a férfi végül elindult felé, határozott léptekkel, de a szemei most már kifejezetten egy ponton időztek, Mark nyakában lógó csillag alakú nyakláncon. Mark megérezte a férfi érdeklődését, de nem értette, miért nézi ennyire a medálját. Már sokan kérdezték már róla, de soha senki nem tulajdonított neki különösebb jelentőséget egészen mostanáig. István megállt előtte, egy pillanatra csend telepedett közéjük, mintha az idő megállt volna. A férfi mélyen a szemébe nézett, majd felmutatott a nyakláncára. Az a nyaklánc, kezdte lassan, mintha próbálná összeszedni a gondolatait. Hol szerezted? Már kissé zavarba jött a kérdéstől. Szokása volt,
hogy egyszerű válaszokat adjon, amikor erről kérdezték, de most valamiért nehezebben találta meg a szavakat. Mindig is nálam volt, mondta halkan. Nem tudom, honnan származik. Gyerekkorom óta viselem. István szemei elmélyültek a gondolataiban, mintha valami rég elfeledett emlékeket ébresztett volna fel a látvány. A levegő szinte megfeszült köztük, ahogy a férfi még egy lépést tett előre, közelebbről megnézve a csillagot. Egy pillanatra megérintette a medált, de az érintés nem volt tolakodó. Inkább egyfajta rémült felismerés volt benne. Ez a nyaklánc, mondta lassan, ahogy próbálta összeszedni a gondolatait. Pontosan ilyen volt az én fiamé is. Ő is egy ilyet viselt, mielőtt eltűnt. Mark szíve hevesen kezdett verni. Ez nem lehetett igaz. Hogyan lehetne az ő nyaklánca azonos István fiáéval? De István arckifejezése nem hazudott. Valami mély fájdalom és bizonyosság tükröződött benne, mintha az évek óta eltemetett emlékek most egyszerre a felszínre törtek volna. A férfi hátrébb lépett, mintha valamit mérlegelne. Mark nem tudta, mit mondjon. Az egész helyzet szürreális volt. Egy luxusbirtok, egy titokzatos nyaklánc, és most ez az újabb fordulat, ami teljesen felforgatta mindazt, amit eddig magáról hitt. István, mintha csak magával beszélne, halkan folytatta. Túl sok az egybeesés. Nem lehet véletlen. Mark zavarodott volt, és hirtelen egy sor kérdés kezdett kavarogni a fejében. Ki volt István fia? Mi történt vele? És vajon hogyan kapcsolódott ő ehhez az egész történethez? Minden, amit eddig a nyakláncról gondolt, most kérdésessé vált. Az a furcsa érzés, amit mindig is a medállal kapcsolatban érzett, most mintha igazolást nyert volna. Talán tényleg több van ebben a tárgyban, mint amit valaha sejtett. István még egy pillanatra állt előtte, mintha próbálná összerakni a darabkákat. Majd lassan megszólalt. Valamit ki kell derítenem. Az elkövetkező napokban Mark mindennapjai szokatlanul csendesek voltak, de valami a levegőben megváltozott. István érdeklődése a nyaklánc iránt egy új, feszült dinamikát hozott a kapcsolatukba. Mark úgy érezte, mintha minden mozdulatát figyelnék, mintha egy láthatatlan szem vigyázna rá, amely folyamatosan mérlegelte, hogy mit jelenthet a jelenléte ezen a birtokon. Egyik nap, amikor Mark éppen a virágágyásokat rendezte, István lassan odalépett hozzá. Tekintete szinte áthatolt rajta, mintha valami mély, belső küzdelemmel viaskodna. Mark, kezdte halkan, szeretnék valamit kérni tőled. Nem akarlak megijeszteni, de fontos, hogy megértsd. Szükségem van válaszokra, és úgy érzem, te vagy az egyetlen, aki segíthet. Mark zavartan bólintott, még mindig nem értve, mire készül a férfi. Szeretném, ha segítenél nekem egy tesztben, folytatta István. Tudom, hogy furcsának tűnhet, de van egy lehetőség, amit nem hagyhatok figyelmen kívül. Szükségem van arra, hogy te is megértsd, mit jelenthet ez. István nem mondta ki rögtön, de Mark hamar rájött, miről van szó, egy DNS-tesztről. Az a pillanat, amikor István felismerte a nyakláncot, mélyen beleívódott Mark emlékezetébe. Nem tudott szabadulni a gondolattól, hogy talán van valami közte és István múltja között, valami olyan kapcsolat, amelyről sosem tudott. De egy DNS-teszt? Az egész elképzelés annyira távolinak tűnt, hogy Mark egy pillanatra azt hitte, álmodik. DNS-teszt? Kérdezte végül Mark, miközben próbálta feldolgozni a helyzetet. Igen, bólintott István, miközben tekintetét Mark szemébe fúrta. A fiam évekkel ezelőtt eltűnt, és minden nyom nélkül maradt. Csak a nyaklánc maradt utána, egy ugyanilyen csillag alakú medál. Amikor megláttam a tiédet, valami felébredt bennem, valami, amit évek óta elfojtottam. Nem hagyhatom figyelmen kívül a lehetőséget, hogy te talán ő vagy legalábbis kapcsolatban állsz vele. Mark szíve egyre gyorsabban vert. Az életében először úgy érezte, hogy talán közelebb kerülhet az igazsághoz.
Az árvaházban töltött évek alatt soha senki nem kérdezte meg tőle, honnan jött vagy kik lehettek a szülei. Mindenki csak elfogadta, hogy ott van, és nem kereste a válaszokat. Most azonban, ezen a hatalmas birtokon, úgy tűnt, hogy valaki végre látni akarja az igazságot. A következő napokban minden csendes volt. Mark ugyanúgy végezte a munkáját, de a fejében folyamatosan ott motoszkált a teszt gondolata. Mi lesz, ha kiderül, hogy valóban István fia, és ha nem? Még ha nem is ő volt a rég eltűnt fiú, ez az egész történet megváltoztatta az életét. Mark soha nem érzett ilyen bizonytalanságot és izgalmat egyszerre. Az orvos érkezése váratlanul történt. Egy fehér köpenyes férfi jött a birtokra, és Istvánnal együtt beszálltak az egyik szobába, ahol Marknak vérmintát vettek. A teszt fájdalommentes volt, de a feszültség, ami Mark lelkében kavargott, felbecsülhetetlen. Minden mozdulat, minden lélegzetvétel olyan volt, mintha egy történet végkifejlete felé haladna, amit még ő sem értett teljesen. Az elkövetkező napokban a várakozás egyfajta különös ritmust adott Mark életének. A munka már nem csak a medencék tisztításáról vagy a kertek gondozásáról szólt. Minden egyes nap, minden egyes óra egy lépéssel közelebb vitte őt a válaszhoz, amit talán egész életében keresett, még ha nem is tudatosan. István nem volt sokat a közelében ezekben a napokban. Mark érezte, hogy a férfi sem tudja, hogyan viszonyuljon hozzá, míg a teszt eredménye meg nem érkezik. De volt valami a levegőben, egyfajta feszültség és remény, ami mindkettőjük életét meghatározta. Végül egy késő délutánon, amikor a nap alacsonyan ült az égen, és a kastély hosszú árnyékot vetett a kertre, István odament Markhoz. A tekintete súlyos volt, mintha az igazság, amit hozott, nem lenne könnyű. Megérkezett az eredmény, mondta csendesen, de a szavak szinte visszhangoztak Mark fejében. Ez volt az a pillanat, amire mindketten vártak, a pillanat, amikor kiderül, hogy Mark múltja és jövője hogyan kapcsolódik ehhez az emberhez, aki talán az apja, talán pedig valaki más, de mindenképpen a sorsának egy fontos része. Ahogy az eredmények napja közeledett, a feszültség érezhetően fokozódott a birtokon. Mark számára minden egyes pillanat úgy telt el, mintha a levegő súlyosabb lett volna, minden lélegzetvétel egyre nehezebb, ahogy közelebb került a végkifejlethez. A kastély falai, amelyek valaha hideg kőnek tűntek, most szinte élő organizmusként vették körül őt, figyelve minden lépését, minden gondolatát. Mark élete új fordulópont felé haladt, de nem tudta, milyen irányba fogja elmozdítani ez a felfedezés. István sem volt kivétel. Bár mindig komoly és kimért férfi hírében állt, most látszott rajta a belső harc. A tekintete gyakran elkalandozott, mintha valami rég elfeledett emléket próbálna felidézni. Mark sokszor látta őt a kastély egyik hatalmas ablakánál állni, ahonnan a kertre nyílt kilátás, kezében egy pohár borral, merengve a távolba. István számára ez az időszak nem csak a múlt kérdéseit hozta felszínre, hanem saját életének elveszett darabkáit is, amelyeket talán most végre helyre tudott illeszteni. A birtokon a mindennapok csendesebbé váltak. Mark folytatta a munkáját, de most minden mozdulata gépies volt, mintha csak a teste lenne jelen, míg az elméje teljesen máshol járna. Gondolatai állandóan visszakanyarodtak a teszthez. Mi lesz, ha kiderül, hogy ő valóban István fia? Hogyan fogja megváltoztatni ez az életét? És mi lesz, ha nem ő az? Ez a kételj állandóan jelen volt, mint egy visszatérő, megoldatlan rejtély. Egyik reggel, a nap még alig kezdett felkelni, Mark a kastély kertjében találta magát, ahol egy hatalmas platánfa állt. Az évek alatt megszokta a birtok különböző zugaiban való munkát, de ezen a napon valahogy minden helynek más jelentése volt. Mintha a fák, a virágok és még a szökőkutak is figyelnék őt, várva a nagy bejelentésre. Ahogy a platánfa alá lépett, valami különös nyugalmat érzett. Egy pillanatra eltűntek a kétségek, és csak a természet halk zúgása maradt. Azonban a csendet hamarosan megtörte egy ismerős hang.
Márk! Hallotta István mély, de most lágyabbnak tűnő hangját. Márk megfordult, és látta, hogy István közeledik felé. Az arcán valami újfajta kifejezés volt, egyfajta keveréke az aggodalomnak és a reménynek. Amikor István megállt előtte, egy papírlapot szorongatott a kezében. A pillanat súlyos volt, mintha maga az idő is megállt volna. Megvannak az eredmények, mondta István halkan. A tekintete komoly, de most valahogy lágyabb volt, mint korábban. Márk, te vagy az. Te vagy a fiam. Márk egy pillanatra nem tudott mit mondani. Az agya szinte leállt, ahogy a szavak jelentése lassan eljutott a tudatáig. Ő, István Kovács fia? Ez az ember, akit eddig egy távoli, gazdag idegenként ismert meg, most az apja lett? A világ egy pillanat alatt megváltozott körülötte. Az a kisfiú, aki árva volt, akinek soha nem volt családja, hirtelen egy teljesen új identitást kapott. István közelebb lépett, és egy hosszú pillanatig csak nézték egymást. Márk színderése felgyorsult, de nem a félelemtől, inkább a remény, az újrakezdés lehetősége töltötte meg őt. István arcán látszott, hogy ő is küzd a saját érzéseivel, de amikor végül megszólalt, a hangja meleg volt, tele érzelmekkel. Tudom, hogy ez most sok mindent megváltoztat. De szeretném, ha tudnád, hogy mindig is kerestelek. Nem volt nap, amikor ne gondoltam volna rád, és most, hogy itt vagy, minden más lesz. Márk csak bólintani tudott, mert még mindig próbálta felfogni a helyzetet. De valami más is ott motoszkált a fejében. Béla, az inas, aki kezdettől fogva ellenségesen viselkedett vele. Márk nem értette, miért érezte mindig azt, hogy Béla megveti, de most, hogy kiderült az igazság, minden világosabbá vált. István közben tovább beszélt, de Márk már nem tudott teljesen figyelni. Az a gondolat, hogy Béla talán többet tudott, mint amit elárult, egyre inkább befészkelte magát az elméjébe. Talán Béla ismerte az igazságot az elejétől fogva. Talán ő is része volt ennek a titoknak. Márk és István tehát nem csak az elveszett kapcsolatukat kellett, hogy újraépítsék, hanem a múlt sötét árnyait is fel kellett tárniuk, hogy végre minden darabka a helyére kerüljön. Az apja oldalán Márk egy új élet küszöbén állt, de tudta, hogy a titkok, amelyeket eddig nem is sejtett, most egy újabb rejtélyt hoztak az életébe. A nap sugarai lágyan szűrődtek át a kastély hatalmas ablakain, ahogy Márk és István az eredmények birtokában egymás mellett ültek a tágas nappaliban. A levegő szinte vibrált a kimondatlan szavaktól és az újonnan felfedezett családi köteléktől. Márk még mindig nehezen tudta elhinni a hallottakat, a tényt, hogy ő valójában István fia, hogy a nyaklánca nem csupán egy egyszerű emlék, hanem egy jel, amely összekötötte őket. Az életében hirtelen bekövetkezett változás minden eddigi kérdését új fénybe helyezte. Most már értette, miért érezte mindig is, hogy valami hiányzik, miért volt olyan mély kapcsolatban az árvaház falai között őrzött nyakláncával. De ez az új valóság még mindig olyan távolinak tűnt számára, mintha egy álomban élne, ahol minden túl szép, hogy igaz legyen. István azonban nem vesztegette az időt. Azonnal elkezdett tervezni, hogyan vezesse be Márkot a családi vállalkozásba, hogyan integrálja őt abba a világba, amelyet a fiú eddig csak kívülről láthatott. A Kovács család hatalmas üzleti birodalommal rendelkezett, és Márk számára most megnyílt a kapu ehhez az ismeretlen, gazdag élethez. Szeretném, ha részt vennél a cég ügyeiben, mondta István egy csendes, de határozott hangon. Nem csak a nevemre akarlak felvenni, Márk. Azt akarom, hogy valóságos részese legyél ennek a családnak. Van helyed ebben a világban, és szeretném, ha minél előbb megismernéd a vállalkozásunkat. Márk szavai megragadtak a torkában. Bár egész életében valami ehhez hasonlóról álmodott, egy családról, amelyhez tartozhat, és egy jövőről, amely tele van lehetőségekkel, a valóságban ez a helyzet sokkal nehezebbnek tűnt. Nem tudta, hogyan illeszkedjen bele ebbe az új világba. István szavai ugyan tele voltak szeretettel és elismeréssel,
de Mark mélyen érezte, hogy a bizalom és a kapcsolatok kiépítése időbe fog telni. Azt hiszem, szükségem lesz egy kis időre, mondta halkan, miközben az ablakon túlra nézett, ahol a távoli hegyek mögött lassan lenyugodott a nap. Ez mind olyan gyorsan történt. Még meg kell szoknom az új helyzetet. István megértően bólintott. Ő maga is érzékelte, hogy a fiának szüksége van időre, hogy feldolgozza mindazt, ami történt. Ugyanakkor ott volt benne az évek óta elfojtott vágy, hogy végre maga mellett tudhassa gyermekét. Már nem akart többé egyedül lenni ebben a hatalmas házban, amely tele volt múltbéli emlékekkel és fájdalmakkal. A kapcsolatuk lassan, de biztosan kezdett elmélyülni. Márk és István sok időt töltöttek együtt, nem csak az üzletről beszéltek, hanem a családról, a múltról és arról, hogyan lehetne egy új, közös jövőt építeni. István megosztotta vele azokat az éveket, amelyekben elveszett fiát kereste, és elmondta, mennyi fájdalmat okozott neki az, hogy sosem talált válaszokat. Most viszont ott volt előtte Márk, a válasz, akire mindig is várt. Azonban nem mindenki örült Márk új szerepének a családban. A birtok másik lakója, Béla nagy, a komor és ellenséges inas, aki már az első naptól kezdve ellenszenvet tanúsított Márk iránt, egyre inkább ingerültté vált. Béla már hosszú évek óta szolgálta Istvánt és a családot, és úgy érezte, hogy Márk megjelenése veszélyt jelenthet az ő helyzetére. Bár Béla soha nem mutatta ki nyíltan az ellenszenvét, Márk érezte a férfi feszültségét minden egyes találkozásuk alkalmával. Ahogy Márk egyre inkább beilleszkedett a Kovács család világába, és egyre mélyebben belemerült a cég ügyeibe, Béla feszültsége növekedett. Márk érzékelte az inas távolságtartó viselkedését, de egyelőre nem foglalkozott vele mélyebben. Talán csak az új helyzet okozta zavar lehetett, gondolta magában. Azonban Béla irigysége és féltékenysége hamarosan olyan döntéseket hozott, amelyek mindkettőjük életére hatással lesznek. Egyik este, amikor már épp készült visszavonulni a szobájába, észrevette, hogy Béla az ajtó mögött áll, árnyékként leselkedve rá. A férfi arca sötét volt, szemében különös fény csillant meg. Azt hiszed, hogy most már minden a tiéd, ugye? Szólalt meg Béla halkan, de a szavai élesebbek voltak, mint valaha. Ne hidd, hogy ilyen könnyen átveszed a helyem ebben a házban. Márk megállt az ajtóban, és egy pillanatra megfagyott a levegő. Nem értette, miért beszél így Béla, hiszen soha nem kívánt neki rosszat. Azonban érezte, hogy valami sötétebb árnyék húzódik meg a férfi viselkedése mögött. Én csak próbálom megtalálni a helyem, válaszolta Márk, de Béla szavai tovább visszhangoztak a fejében. Ez a találkozás egyértelművé tette Márk számára, hogy nem mindenki fogadta őt tárt karokkal ebben az új életben. Béla szemében nem volt más, mint egy betolakodó, és a férfi mindenáron meg akarta akadályozni, hogy Márk teljes jogú tagja legyen a Kovács családnak. A feszültség tehát nem csupán Márk belső vívódásairól szólt. Az új családi kapcsolat nem csak örömöt és lehetőségeket hozott, hanem árnyakat is, amelyek lassan kezdtek kirajzolódni a háttérben. Márk előtt állt az élet nagy kérdése: hogyan illeszkedhet bele ebbe az új világba, és hogyan küzdhet meg azokkal az akadályokkal, amelyek a múlt sötét titkaiból fakadtak. Az idő előre haladtával, ahogy Márk egyre inkább beilleszkedett a Kovács család életébe, Béla, az inas, egyre fenyegetőbb árnyékként húzódott meg a háttérben. Márk minden erőfeszítése ellenére sem sikerült elnyernie Béla bizalmát, aki láthatóan nem tudott megbékélni azzal, hogy az örökös hirtelen visszatért a családhoz. Béla számára Márk jelenléte egyfajta személyes támadás volt. Évek óta az inas volt a legközelebbi személy István életében, és bár hivatalosan csak a személyzet része volt, valahol mélyen úgy érezte, hogy a családhoz tartozik. Márk érkezése ezt az illúziót törte szét. Béla irigysége és féltékenysége egyre csak növekedett, ahogy Márk egyre nagyobb szerepet vállalt a családi vállalkozásban. Márk eleinte nem is vette észre az apró, de folyamatos ellenségeskedést. Béla mindig megtartotta a professzionális távolságot,
de minden egyes interakciójuk alatt ott lappangott valami sötétebb szándék. Egyik este, amikor Mark a dolgozószobában töltötte az időt, átnézve a családi vállalkozás fontosabb dokumentumait, egy különös érzés kerítette hatalmába. A csend túl mély volt, a kastély falai mintha figyelnék őt. Ahogy a papírok fölé hajolt, megérezte a jelenlétet. Valaki figyelte. Mark megfordult, de senkit sem látott az ajtóban. A sötét folyosók visszhangozták a ház régi, kopott falai között élő történeteket, mintha a múlt kísértetei még mindig ott lennének. A következő hetekben egyre több furcsa esemény történt. Mark észrevette, hogy néhány fontos üzleti dokumentum eltűnt vagy rossz helyre került. Először azt hitte, hogy csak ő volt figyelmetlen, de ahogy egyre több furcsaság történt, világossá vált számára, hogy valaki szándékosan próbál keresztbe tenni neki. Béla árnyéka mindenhol ott volt, de Mark még mindig nem akarta elhinni, hogy az inas ilyen messzire menne. A gyanú egyre nőtt, de Mark még nem rendelkezett bizonyítékokkal. Egészen addig, amíg egy éjszaka, amikor Mark a kertben sétált, véletlenül meghallott egy beszélgetést Béla és egy rejtélyes férfi között. A sötétség leple alatt Béla egy sarkon túlállt, és folytott hangon beszélt. Nem sokáig marad itt, ha rajtam múlik, mondta Béla a férfinak. Mark nem illik ebbe a világba, és biztosítani fogom, hogy soha ne találja meg a helyét. Mark megrezzent. A szavak egyértelműek voltak. Béla nyíltan beszélt arról, hogy tönkre akarja tenni. Az inas nem csak passzívan ellenkezett Mark beilleszkedése ellen, hanem aktívan próbált tenni ellene. Ez a felismerés olyan hirtelen érte, hogy Mark egy pillanatra megdermedt, nem tudta, mit tegyen. Visszahúzódott a sötétségbe, és csendben hallgatta tovább a beszélgetést. Van már egy tervem, folytatta Béla. A következő lépés az lesz, hogy elhitessük Istvánnal. Mark valami fontosat elrontott az üzletben. Ha eléggé elbizonytalanítjuk, István maga fogja elűzni őt. Még mindig nagy a hatásom rá. Mark szíve hevesen vert. Béla tehát nem csak ellenséges volt vele, hanem egy nyílt összeesküvést tervezett ellene. Mark tudta, hogy ez a helyzet komolyabb, mint azt eleinte gondolta. Nem csak az újonnan megtalált családját kellett megvédenie, hanem saját jövőjét is, amely most súlyos veszélybe került. Aznap éjjel Mark alig tudott aludni. A szoba falai mintha összenyomták volna, a levegő súlyossá vált, és minden gondolata a másnapi tennivalóin járt. Tudta, hogy fel kell készülnie Béla következő lépésére, de nem akart azonnal István elé állni bizonyíték nélkül. Béla túl sokáig volt a család közelében ahhoz, hogy egyszerűen megvádolhassa. Okosan kellett játszania. Másnap Mark csendben megkezdte a nyomozását. Tudta, hogy Béla megpróbálja majd elrontani az üzleti tevékenységeket, és figyelmesen átnézte az összes olyan dokumentumot, amelyet az inas manipulálhatott. Lassan, de biztosan rábukkant néhány furcsa ellentmondásra a cég pénzügyeiben. Béla már egy ideje aláaknázta az üzletet, de nem számított arra, hogy Mark ilyen gyorsan rátalál a nyomokra. Mark végül úgy döntött, hogy szembeszáll Bélával. Egyik este, amikor az inas a kastély könyvtárában rendezgetett, Mark odalépett hozzá, és nyugodt, de határozott hangon megszólalt. Tudom, mit tettél, Béla, mondta Mark, miközben az inas szemeibe nézett. Láttam a nyomokat. Nem fogsz sikerrel járni. Béla szemei egy pillanatra megvillantak, de az arcán nem jelent meg azonnali bűntudat. Inkább egyfajta hűvös mosoly húzódott végig az arcán. Azt hiszed, hogy bármit is tehetsz ellenem? Kérdezte gúnyosan Béla. Én szolgáltam ezt a családot, amikor te még sehol sem voltál. Nem fogsz csak úgy átvenni mindent. Mark mély levegőt vett, és megérezte a helyzet súlyosságát. Nem csupán egy egyszerű harcot kellett megvívnia, hanem egy egész életre szóló konfliktust. Béla múltja és hatása a családra mélyen gyökerezett, de Mark most egy újfajta erőt érzett magában. Már nem az árvaház csendes fiúja volt, hanem valaki, aki rátalált az igazságra és az új életére. Nem hagyta,
hogy Béla megijessze. Az összecsapás tehát elkezdődött, és Mark tudta, hogy az elkövetkező napok döntőek lesznek. Béla nem adta fel könnyen, de Mark sem volt már az a fiatal, aki passzívan elfogadta volna a sorsát. Most ő irányított, és készen állt arra, hogy megvédje mindazt, amit megtalált, a családot, a helyét a világban, és az igazságot, amelyért harcolnia kellett. Ahogy a napok múltak, és a feszültség fokozódott, Mark úgy érezte, hogy életének legnagyobb harcát vívja. Béla összeesküvése mindvégig ott lebegett a levegőben, de Mark nem engedett a félelemnek. Ehelyett módszeresen és okosan készült arra, hogy minden erejével megvédje újonnan megtalált családját és az új életét, amelyről álmodni sem mert korábban. Mark felhasználta az összegyűjtött bizonyítékokat, amelyeket Béla manipulációiról talált a családi vállalkozásban. Lassan, de biztosan összeállt előtte a teljes kép. Az Inas évek óta szándékosan akadályozta az üzlet egyes folyamatait, hogy gyengítse István hatalmát és befolyását, miközben magának egyre több hatalmat akart szerezni. Most azonban Mark rávilágított az Inas titkos játszmájára, és készen állt szembeszállni vele. Egy este, amikor István már visszavonult a dolgozószobájába, Mark úgy döntött, hogy itt az ideje tiszta vizet önteni a pohárba. Az irodába lépve Istvánt az íróasztala mögött találta, mélyen elmerülve a papírokban. Mark óvatosan megkopogtatta az ajtót, mire István felnézett, és intett neki, hogy jöjjön közelebb. Apánk, szólalt meg Mark határozott, de tiszteletteljes hangon. Fontos dolgot kell megbeszélnünk. István felvonta a szemöldökét. Mark ritkán szólította őt apának, de most, hogy ezt a szót használta, érezte annak súlyát és jelentőségét. Ez nem csak egy beszélgetés volt apa és fia között, hanem egy végső konfrontáció kezdete, amely meghatározza mindkettejük jövőjét. Mark elővette a bizonyítékokat, amelyeket összegyűjtött, és óvatosan letette őket István elé az íróasztalra. A levegő feszültté vált, amikor István végigfutotta a dokumentumokat. Arcán először értetlenség, majd döbbenet tükröződött. Ahogy lassan megértette, hogy Béla az elmúlt évek alatt manipulálta az üzletet, düh és csalódottság váltotta fel a csendes nyugalmat. Ez nem lehet igaz, motyogta István, miközben újra átnézte a papírokat. Béla évek óta mellettem van. Hogy tehette ezt? Mark hallgatott, tudva, hogy ez a pillanat nem csak Béla lebuktatásáról szól, hanem István bizalmának megrendüléséről is. Az apa-fia kapcsolatuk még mindig új és törékeny volt, de Mark most bizonyította, hogy hűséges és elszánt védelmezője ennek az újonnan megtalált köteléknek. Azt hiszem, itt az ideje, hogy véget vessünk ennek, mondta Mark halkan, de magabiztosan. István felállt az asztal mögül, és egy pillanatra csak nézte a fia arcát. Büszkeség és fájdalom keveredett a tekintetében. Tudta, hogy ez a döntés nehéz lesz, de Mark segítségével végre pontot tehetett a múlt árnyai végére. Másnap reggel Béla behívást kapott a dolgozószobába. Mark ott állt István mellett, amikor az Inas belépett. Az arcán nyoma sem volt a szokásos önelégült mosolynak. Valami megváltozott. Talán megérezte, hogy elérkezett az igazság pillanata. István csendesen, de szigorúan közölte Bélával, hogy tudomása van minden manipulációról és árulásról, amelyet az évek során elkövetett. Béla próbált védekezni, de már késő volt. István határozottan kijelentette, hogy azonnali hatállyal elbocsátja, és intézkedéseket tesz annak érdekében, hogy a jogi következmények is elérjék. Az Inas szótlanul állt, a düh és csalódás egyetlen szikrája sem látszott rajta. Tudta, hogy vesztett. Mark csak csendben figyelte, ahogy Béla távozott. Egy korszak véget ért, és Mark érezte, hogy most már valóban a család részévé vált. Nem csupán azért, mert István fia volt, hanem mert bebizonyította, hogy méltó az örökségre, amit ez a család képviselt. Az elkövetkező hetekben Mark és István kapcsolata még szorosabbá vált. Mark egyre inkább belemerült a családi vállalkozás ügyeibe,
és István lassan átadta neki a felelősség nagy részét. Márk nem csak egy új életet kapott, hanem egy jövőt is, amely tele volt lehetőségekkel és reménnyel. A múlt titkai végre feltárultak, és most már csak az új kezdetek voltak előttük. A boldog befejezés azonban nem csak Márk és István számára jött el. A család együtt ünnepelt, amikor Márk hivatalosan is belépett a vállalkozás vezetői közé. Az egyik legfontosabb esemény egy nagy ünnepség volt Budapesten, ahol a család, a barátok és az üzleti partnerek összegyűltek, hogy megünnepeljék Márk hivatalos beavatását a családi üzletbe. Az ünnepség fényűző volt, de a legfontosabb pillanat nem a luxusban rejlett, hanem abban, ahogy Márk és István egymás mellett álltak, mint apa és fia, akik végre megtalálták egymást. A város fényei a háttérben ragyogtak, a zene lassan szűrődött ki az elegáns bálteremből, és a két férfi, akik annyi éven át külön voltak, most egymásra találtak. Márk most már nem volt az árvaház magányos fiúja. Új élete kezdődött, tele szeretettel, családdal és reménnyel. A múlt titkai végre felszínre kerültek, és most, hogy már ismerte az igazságot, készen állt arra, hogy saját jövőjét építse, egy olyan életet, amelyet mindig is megérdemelt. A csillag alakú nyaklánc már nem csak egy rejtély volt, hanem az összekötő kapocs apa és fia között, amelyet soha többé nem szakítanak szét. Ahogy a budapesti éjszaka fényei lassan kibontakoztak a város felett, Márk és István egy elegáns bálterem felé tartottak, amely a város egyik legpompásabb épületében kapott helyet. Ez az esemény nem csak egy ünnepség volt, hanem a Kovács család új korszakának hivatalos kezdete. Márk hivatalosan is a családi vállalkozás örökösévé és egyik vezetőjévé vált, de ez a nap nem csak az üzletről szólt. Ez volt az a pillanat, amikor Márk, a régi árvaházi fiú, végre úgy érezhette, hogy valóban hazatalált. A terem, ahol az ünnepséget tartották, gyönyörűen feldíszítve várta a vendégeket. A mennyezetet kristálycsillárok világították meg, fényük játékosan táncolt a falakon, miközben a város vibráló fényei beszűrődtek a hatalmas ablakokon keresztül. A zene lágyan szólt, és a meghívottak lassan gyülekeztek a bálteremben. Üzleti partnerek, családtagok és közeli barátok voltak jelen, hogy tanúi legyenek Márk hivatalos beiktatásának. Márk ideges volt. Nem az a fajta idegesség, amely a félelemből fakad, hanem az a fajta, amely a változás és az új kezdetek előtt érezhető. Élete annyira gyorsan fordult meg, hogy néha nehezen tudta felfogni, hol is van valójában. Az árvaház magányos falai, Béla árulása, a DNS-teszt és végül az apja szeretetének megtalálása mindez szinte egy álomnak tűnt, de ma este valósággá vált. Ahogy belépett a terembe, minden szem rá szegeződött. Az emberek, akik korábban csak hallomásból ismerték, most láthatták azt a fiatal férfit, aki egy régi családi titok révén visszatért, hogy újra egyesítse a Kovácsok családi örökségét. István, a büszke apa, ott állt mellette, arca fény lett az örömtől, és talán egy kis megkönnyebbülést is sugárzott. Ő is hosszú utat tett meg, hogy végre magához ölelhesse a fiát, és most már nem volt többé kétség, Márk valóban az övé. Az este fénypontja egy hivatalos beszéd volt, amelyet István tartott. Felállt a bálterem közepére helyezett díszes emelvényre, és mindenki figyelmét magára vonta. A zene elhalkult, és a terem csendbe burkolózott, ahogy István mély hangja megszólalt. Hölgyeim és uraim, kezdte. Ma este nem csupán egy üzleti sikerért gyűltünk össze, hanem azért, hogy megünnepeljünk valami sokkal fontosabbat. Egy család újraegyesülését. Márk érezte, ahogy a szíve egy pillanatra megáll. Ez volt az a pillanat, amikor az igazság mindenki elé tárul. István a közönség felé fordult, és folytatta. Sok év telt el azóta, hogy elveszítettem a fiamat, és őszintén szólva, voltak pillanatok, amikor azt hittem, soha nem találom meg. De a sorsnak más tervei voltak. Márk visszatért hozzánk, és ma este itt áll mellettem, nem csak a családom részeként, hanem mint egy olyan ember, akire büszke vagyok. Büszke vagyok arra,
amit elért, és arra, hogy milyen emberré vált. A szavak súlyosak voltak, de tele voltak szeretettel és büszkeséggel. Mark egy pillanatra találkozott apja tekintetével, és érezte, hogy ez nem csak a múlt hibáinak helyrehozása, hanem egy új, közös jövő ígérete is. A terem visszhangzott a tapsoktól, ahogy a vendégek elismerték István szavait és a család újjászületését. De ez az este nem csak a beszédekről szólt. Ahogy a formális része az ünnepségnek véget ért, a zene újra felcsendült, és a vendégek táncra perdültek. Mark is belevetette magát az ünneplésbe, bár a gondolatai néha még mindig visszatértek az elmúlt hónapok eseményeihez. A tánctér közepén állva, miközben a zene körülvette, egy pillanatra megállt és körülnézett. Budapest fényei az ablakokon túl ragyogtak, mintha a város maga is ünnepelné ezt az új kezdetet. Mark számára a múlt fájdalma lassan elhalványult, és a jövő ígérete egyre fényesebb lett. Most, hogy István oldalán állt, már nem volt többé az elveszett fiú, hanem egy család és egy vállalkozás része, amely tele volt szeretettel és lehetőségekkel. Az est fénypontja egy különleges meglepetés volt. István egy pohár pezsgőt tartva a kezében felállt, és jelezte, hogy valami fontos bejelentést szeretne tenni. A zene lassan elhalt, és a vendégek újra köré gyűltek. Szeretném, ha tudnátok, kezdte István, miközben Mark felé fordult, hogy Mark nem csak a fiam, hanem az új generáció vezetője is. Mostantól hivatalosan is a családi vállalkozás társigazgatója. A tapsvihar, amely ezt a bejelentést követte, hangosabb volt, mint bármi, amit Mark eddig tapasztalt. Minden szem rászegeződött, de most már nem érezte magát elveszettnek vagy idegennek. Ez az élet, amelyet mindig is keresett, most végre az övé volt. Az ünnepség végén Mark és István együtt álltak az ablak mellett, onnan figyelték a város fényeit. István a fiára nézett, majd csendesen megszólalt. Ez csak a kezdet, Mark. Együtt új dolgokat fogunk építeni. Mark csak bólintott. Tudta, hogy apjával együtt bármire képesek lesznek. Az a fiú, aki egykor egy régi nyaklánc mögé rejtette minden reményét, most új életet kezdett, tele szeretettel, családdal és lehetőségekkel. A múlt árnyai eltűntek, és helyüket egy fényes, boldog jövő vette át.